Videók. Videók. Nem tudok aludni, geci. Olyan, mint ha azt mondaná, hogy balta nyíl, de nem mondja ki, hogy balta, csak azt, hogy nyíl. Csinálja a videókat, bazd meg. A kurva isten balta meg. Emlékszem, amikor még 46-ban lyukas gumicsizmába járkáltam a káposztaföldeken, hogy megvédjem Rákosi Jenő bácsi káposztáit a vadhegyi kecskéktől, még az egyikkel Street Fighter-eznem kellett, de én sem voltam rest, és amikor megtöfött utána egyből összekötöztem a négy lábát, majd azt mondtam, hogy az nevet, aki a végén nevet. Én velem ne tisztelenkedjél, mert szétrugom a töködet, te kis szaros! Mit képzelsz magad, rossz senki házi? Én 70 éve dolgozom, bazd meg, hogy meglegyem mindenet, de meg így viselkedem, rákegyem meg! Na, elgyász fel a hátsó kertet inkább! A családi kossza üres, az összes kenyeret megettétek, és még én vagyok a seggfej, hát basszátok meg! Komolyan mondom, ezek a mai fiatalok, inkább megyek öreg otthonba! Vagy még jobb, hát komolyan mondom, ti ma mit hallgattok manapság? Dubstep, Skrillex, meg Istenfaszát hallgattok, mint sem hallgatnátok Mozartot, meg Beethovent, amikből még okulnátok is? Hát, ne bassza már meg a kurva Isten! Jaj, megjötték kisanukám! Várja, sütöttek egy jó palacsintát, meg felszöttek egy zsíros tésztát! Azt kérdett, hol volt nagyapád? Lába megint be van rúgva, és a PC-ben részegen alszik! Jelen! Jelen, gyere le, orrák, egy ki a gyomrodat! Itt van Pista bátya! Fogjuk dalomokat, azt menjünk kell fáér végre, mert tényleg itt fogok megfogyni! Elegem van nagyapádból! Azt mondja, hogy a legrosszabb perce az életében az, amikor engem meglát! Hát hogy beszélt velem így? Én pedig mindig fejezett pasom a repkes lábát, és így válik velem, mint egy rabszolgával! Még a legutolsó házassági évfordulókon is be volt rúgva! Hát szevasz, szia, csácsimi, figyelj már ide, van nálam egy Samsung Galaxy S-t eladó, megveszed, mara nem lopott, az Axia az nincs én meg a töltőjesszel, de majd kitalálunk valamit, ha dobjál rá valamit, ha? Mondjuk adom neked 20 000 RB-t. Hát az én családomat ne sértik egyszer, mert lemegyünk a testvérekkel, azt rátok gyújtjuk a házat, te! Köcsér, kinek képzeld magad? Hát az azért, hogy te vagy itt a nagy gigoló, hát én megmutatom, milyen gigoló vagyok, megbasztam éjjel a meredet is. Áó, bazd meg, meggyújtottunk egy csomag kutyaszart az előbb a szomszéd Józsi bácsi mellett. Erről kijön és rátapos. Azt mondja, na bazd meg, tiszta kutyaszart lett az egész lábam. Hihihihi, ilyen Józsi bácsi. Köszöntöm a büntetetteket, okés? Itt várjatok, amíg a szüleitek értetek nem jönnek. Töltsétek az időt tanulással. Móriczka, mondd meg nekem szépen, hogy kifedezte fel Amerikát. Jó van, Móriczka, miért nem tudtad a helyes választ, ezért kapsz egy órai munka egyest. Na gyerekek, figyelem, ma röbb dolgozatot írunk. Ugyan gyerekek, ne csináljátok már, a mai pénteki nappáli röbb dolgozat azért még belefér, nem? Helyen, ne dobáljatok engem, gyerekek, hát én vagyok a tanárotok. Miért kellett engem megdobálni? Jaj, hát megjöttél kisunokám! Várja, főzök neked palacsintát, meg sütök neked zsíros tésztát! Ezt elrontottam, a palacsintát nem is főzik.